Sziasztok! Beregszászi nyúl- és fűrtenyésztő vagyok, és hát egy érdekesség, hogy megérkezett végre a várva várt fűr tisztító gépezet, és most lesz az első próba. Így néz ki. Lehet már láttatok ilyet, a tyúkokat is ilyennel pucolják, annyi a különbség, hogy ez kisebb, tehát nem olyan nagy. Elméletileg ez, amikor forog az alsó rész, és a benne lévő fűrjeket, hogyha jól rakjuk bele, akkor megtisztítja. Hát nagyon kíváncsian várom én is a végeredményt, hiszen cél az, hogy minél több fűrhúst tudjunk eladni, mivel igény úgy néz ki van rá. De most a kérdés az, hogy mennyire fogja ez megkönnyíteni a munkánkat. Az első lépés ugye forró vízre van szükségünk, és a forró víznek utána olvastam, a legideálisabb, hogyha 60-65 fokos. Úgyhogy először is csinálunk egy mérést. Ugye küldtek ehhez egy ilyen hőmérőt is. Direkt azért, hogy se túl meleg, se túl hideg ne legyen a víz. Mikor levettem, akkor 70 fok felett volt, direkt nem tettem hozzá hideg vizet. 58, 59, 60. Úgy látom, ez pont ideális lesz, ahogy amilyen ütembe hűl. Szerintem ez jó lesz, úgyhogy kezdhetjük is. Ugye először is fűrjet beletesszük, és jól megmozgatjuk benne. Kb. 20-30 másodpercig. Azért pont figyelni kell az időre, mert hogyha túl sokáig lesz, akkor lejön a bőre is, ha túl meleg a víz, akkor is. És nézzük meg, ha elindítjuk a kis szerkezetet, hogy mit fog vele csinálni. És közben kell egy kis vízzel is locsolni. Több fűr is beleférne. Úgy látom, tovább kellett volna egy kicsit tartani. Ez az első próbálkozások. Jó, akkor ezt most itt leállítom. Még egyszer beleengedem egy kicsit. És másat is teszek, mert egyesével ez nem jó. Egyszerre legalább 3 darabot. Sziasztok, második menet. Most 80 fok felett van a víz. Megpróbálom úgy, hogy egyszerre mind az 5-öt bele tudjam nyomni. Remélem láttok valamit, most jó véres lesz a víz, de hát jaj. Jó lenne, ha nem nyúlnák hozzá az ujjommal. Itt még nem érte. Meglátjuk, milyen lesz a vége. Na nézzük. Hát egy kicsit jobban jön lefele, mint látjátok. Sokkal, de sokkal jobban. Úgy látom,
Igen, ez meg már túl forró. Lejött a bőr is egy-kettőnél, mint például itt is. Ez se az a... Jó. Igen, hát ez van. Sziasztok! Június 13-a van, és ugye most a harmadik próbálkozása ezzel az új fűrtisztító géppel. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, nyúl- és fűrtenyésztő. Ugye ígértem egy videóban, amiben bemutattam nektek az új fűrházat, hogy mivel megvettem ezt a gépet, ezért meg fogom nektek mutatni, hogyan működik, hogy tisztítja pillanatok alatt le a fűről a talut. Ezzel tyúkokat is lehet természetesen, tyúkot is pucolni, egy tyúk vagy kettő simán belefér, de ami lényeges, hogy már volt 2 próbálkozásom, és az első próbálkozásomnál túl hidegre sikerült a víz, tehát nagyon fontos a víznek a hőmérséklete. A második próbálkozásnál meg túl melegre sikerült, és ezáltal letépte a kép még egy-két fűrnek a bőrét is megszaggatta, tehát nem volt esztétikailag szép. Úgyhogy most próbálom a 70 fokos hőfokkal, erre kell odafigyelni, hogy 70 fokra állítjuk be a víznek a hőmérsékletét, és ehhez használunk egy ilyen víz hőmérőt. Szép nyugodtan megvárjuk, hogy meddig megy fel, mert azért a 60-65 fokot ír a nagy könyv, de én a 62 fokos vízbe beletettem 5 fűrjet, és lecsökkentette nagyon a vízhőmérsékletét, úgyhogy most 68, szerintem olyan 70 fokig ez fel fog menni, és arra kell még nagyon figyelni, hogy ilyen 15 másodpercig. Én így ennyit fogok csak, nézzük meddig megy fel, mert 70 fok felé nem szeretném. Jó, szerintem ez még pont belefér. Jó. Megfogok ugye lábánál fogva 3 darab fűrjet, és próbálom ebbe a forró vízbe beláztatni. És úgy érzem, ennyi elég kell, hogy legyen nekik. És még 2, 20 darab fűrjet vágtunk most le a feleségemmel, ezek tiszta kakasok. Ugye nagyon fontos, hogy ezzel is jót teszünk az állománynak, mert a kakasok hát megállás nélkül úgymond kergetik a szegény kis tojókat. Ezek mind japán fűrjek. Mivel már hűlt egy kicsit a víz, 1 fokot legalább, majd mindjárt le fogjuk mérni, hogy mennyit. Úgy gondolom, hogy ennyi elég lesz, de mindjárt kiderül. Ugyanis bekapcsolom a gépet. Igen. Na most ilyenkor megállunk egy pillanatra. Javasolt még egyszer, túl sokáig nem jó, ha forgatja a gép, összetöri a csontokat. Látjátok már, milyen szépen leszette. Még egy pár pillanatig belemártom.
Nagyon figyelni kell, hogy ne sokáig pörögjön a gépbe, mert olyan picik és törékenyek, hogy összetöri a csontját. Ezzel nem is lenne gond, hogyha mi fogyasztjuk el, de mivel, hogy ez most eladásra megy, tehát rendelték, tehát úgy illő, hogy szépek legyenek, csinik legyenek a húsok, úgyhogy erre próbálunk odafigyelni. Na hát nem azt mondom, hogy tökéletes, mert lesz egy-két, de nézzétek meg. Lényegében ez már kész van. És ezt nem is szeretném tovább, mert ezzel csak kárt okozok, és ez simán kézzel már egy perc alatt le lehet kapdosni. Úgyhogy megvan az első 5 darab. Nem tudom, néztétek-e, hogy most hány percnél járunk, de még ezt is beleszámolhatjuk. Bár ezt még úgy látom, még egyszer megpörgetem. Természetesen ezt majd a feleségem még egy picit utáncsipkedi. Ő a profi ebbe. Én csak ezzel a géppel a besegítő vagyok. De szerintem nagyon hasznos gép. És ahogy elnézem, nagyon megérte az árát, hiszen pillanatok alatt lényegében 5 fűrjel meg vagyunk. 4, és ezt még egy picit belemártom a meleg vízbe, és pörgessük meg egy pár pillanatra. Nem akarja az igazságot, úgyhogy kézzel szedjük le. Úgy látszik, neki erősebb a tollazata. Természetesen, mivel ez egy pucológép, nincs pucológépbe se tökéletes, és az lenne az ideális, ha beszereznék egy olyan termosztátos alapú fűtési melegvíz felmelegítőt, ami folyamatosan azon a hőfokon tartaná, mondjuk a 70 fokon vagy a 72 fokon az egészet. Hát megvan a végtermék. Ugye a munka gyümölcse, 20 darab fűrj elkészítve. Hát azért volt vele munka, de épp beszéljük a feleségemmel, hogy hát körülbelül negyedére vette le a gép a vele való munkát, ami eddig volt. És hát úgy igazából azt veszük, hogy negyedére, és hogyha még jobban belejövünk, vízhőfok, pontos beállítás, egy csomó minden blablabla, bla, bla, akkor szerintem még tudjuk ezt is akár felezni. Hát szerintem tök jó néznek ki, és ami nagyon jó, hogy rettentő finom. Hát én tegnap is, ami úgymond nem adunk el, tehát van rajta egy pici-pici valami olyan, ami nem felel meg az elvárásnak, azt természetesen mi fogyasszuk el. Most is be van pácolva még 3 darab. Tegnap airfryerba sütöttem ki 2, most a 3-at hagymás zsírba szeretném. Köszönöm, hogy néztetek, sziasztok, szép napot nektek!